Hát én ott éltem, én azért jártam gimnáziumban akkor, mert nagyon jó volt a színjátszó csoport. Nem azt kérdeztem, hogy ki milyen tantárgyat tanít, tessék mondani, lesz színjátszó csoport, lesz, akkor innen oda beiratkoztam. És akkor mi volt az első szerepet? Fogadjuk, hogy tudom. Na mi? A Kiskakas gyémántfékaj Igen, hú, de melegem van, mi az, nincs itt senki, aki lásson és dicsérjen. No, Török szultánt játszottam. Török szultán, na a Kiskakas. Na jó, hát azért a Kiskakasból is ment nekem akkor. Nagyon jó. És ott tulajdonképpen ott csapott meg a színház füstje, ott nagy sikered volt. Ott kezdődött el az, amikor nem tudtam akkor, hogy ez micsoda, hanem bementem, és akkor fő voltam öltözve, anyukám csinált nekem mindenféle ruhákat, turbát. Hasad ki volt-e tömve? Nem nagyon, mert akkor is hát ki volt tömve, mert otthon jól laktam. És akkor bementem, hát azért voltam én a töröncsászom, én voltam a legkövebb, 16 gombócot ettem meg, hát nem kellett el sok tömés. És akkor mentem befelé, és ahogy bementem, ott legyeztek. Így öltöztél. Igen, egy másik komasz meg rázta a csöngőt előttem, és akkor mentem, és nézem, és láttam, hogy az emberek mosolyognak, és akkor ilyet csináltak. Bajuszod volt, nagy bajuszod? Vagy bajusz, még akkor a pofámat is főfújtam. Hogy még kövérebb. Hogy még kövérebb nézek. De hát aztán ugye ez átalakult szépen, ugye, művészet. És ott láttam, hogy ez egy csodálatos, és akkor ott rögtön bennem megfogalmazódott, hogy én színész leszek. Színész, de előtte is pap akartam lenni, ez is ugye a dobogón van fönn az oltáron, ez is mindig olyan de hát mondjuk az egy más, ma már tudom azt, hogy elhivatottságnak lenni, hívásnak kell, jó Istentől hívásnak kell lenni, akkor pedagógus, az is fönn a katedrán. Vasutas, azt is szeretem főkapazni. De édesanyád nem engedte? Nem engedte, voltam az is. Hát tudod, mert nem tudott, nem ért össze a vonat, mikor tolatott neked be kellett volna kapcsolni, de ott álltál köztük, hogy nem ért össze a két vonat. Hát persze, hogy ugye? De és akkor tudtam, hogy szép. És akkor rájöttem, hogy ez egy fantasztikus dolog, hogy az ember, amit életibe csinált gyerekkorában, játék. És ma is azt mondom, 62 éves ember azt mondja, hogy játszik. Mi csinálsz te? A fene egyen meg mindig a játékon törőd, az eszed mondták mondjuk ez gyerekkorunkban, és maga azt mondja, megyek játszani. Mész dolgozni? Nem, megyek dolgozni. Sosem mondtam azt, hogy megyek dolgozni. Játszani. Úgy.